Hogyan tudod beállítani Emma Design Muay Thai-odat különböző méretű babákra? Mutatom. A testrész hosszát azzal tudod beállítani, hogy hova helyezed a babafenekét. Ha a babafeneke lejjebb kerül a hordozón, úgy a testrészt rövidíted. Ha a fenekét viszont egészen magasra, közvetlenül a derékpánt alá teszed, úgy tudod a hordozó teljes hosszát kihasználni, amikor már nagyobb babád, totyogósod van. Az eszköz szélességét, a terpeszt egészen kicsire beállíthatod, hiszen a hordozó strapabíró mégis finom, puha palmutból készül. A terpeszt tudod csökkenteni azzal, hogy egész egyszerűen összehúzod akkorára, mint amekkora a babát terpesze, és a kötés végén a vállpántok keresztezése fixálja ezt a pozíciót. A terpesz szélességét fixálhatod egy vékony zsinórral is, amit olyan keskenyre kötsz meg, amekkora babát terpesze. Az én személyes kedvenc beállításom a kisbabákhoz az, amikor a derékpántot visszahajtom. Ezzel egyszerre rövidítem a testrészt, és az összehúzott terpeszt is rögzíti a derékpánt. Ha megnézed a Muay Thai egyedi szabás mintáját, akkor láthatod, hogy úgy alakítottam ki, hogy amikor babád még kicsi, és a fenekét lentebb helyezed a rövid testrész érdekében, akkor a feneke pont a keskenyebb részre fog esni, így ott automatikusan kisebb lesz a terpesze. Az eszköz szélessége és magassága tehát egészen kicsire beállítható. Az Emma Design Muay Thai-t nagyjából 5-6 kilótól használhatjátok, és a testrész felső része az, amibe bele kell nőni. Ha felül még széles, próbáljátok meg a pántokat hónai alatt vezetni, amiről itt Instagramon és a YouTube-on is vannak fent videók. Egy nagyobb gyermek esetében a hátrész elegendő, ha hónaig felér, szélességét pedig egészen sokáig tudjuk bővíteni azzal, hogy a vállpántokat a gyerek térthajlatába igazítjuk. Ezzel a módszerrel nagyjából 2,5-3 éves korig szokott jó lenni a Muay Thai.